Két új ember. Jön. 123 nevetés. Együttműködés, boldogság. Ó. Együttműködés, boldogság. Ezután hivatalosan is férj és feleség leszünk. Azt hittem, ez csak egy üzlet. Mindenki megkapja, amit akar, üzletet kötünk. De nem gondoltam volna. Nian WN. Ne hívj már. Minvin, kísérj el a vizsgálatra, kérlek. Az orvos azt mondta, fiú, gyerekkorunk óta együtt nőttünk fel. Mindenben jobb vagy nálam. De nem gondoltad volna, ugye? Úgy tűnik, a hasam sokkal több vitát generál, mint te. Ne üss. Nem fog elmenni, hogy elintézze a házassági engedélyt. Mit mondasz? Mondd, hogy mi vagyunk együtt ilyen sok évig. Most pedig keresed az igaz szerelmedet. Nem baj. Elhagytalak. Találni fogok egy hozzám illő házastársat. Nem. A gyerek miatt. Mindenképpen találni fogok egyet. Csak egy hozzám illő házastársat fogok találni. Most hallottam. Hasonló a helyzetünk. Segíthetünk egymásnak. Mit mondasz? Vigyázz rám. Házasodjunk össze. A házasságunk alatt teljesítenünk kell a férj és feleség kötelességeit. Elméletileg nem feltétlenül. De, ha vannak igényeid, megteszek minden tőlem telhetőt. De a képességeim korlátozottak. Egy éjszaka. Legfeljebb 5-ször. Nem kell. Elég, ha a kis tentamnak tudj gondoskodni az otthonáról. Nagyon jó. Anyukám nagyon beteg. Mielőtt meghal. Szeretném látni, hogy férjhez megyek. De a mai csomagom. Váratlanul elintézni valómakat. El tudnál kísérni ma hozzá? Nem probléma. Ez a lakcím. És a jelszó. Az őszinteségem. El tudnál vinni az autómmal? Nem szükséges. Az, aki értem jön, már itt van. Ez a városközpont egyik legfelső kategóriás luxusnegyede. Ez a legjobb környék az egész városban. Be fogja engedni Tentangot a Xingrui-be. Elnök úr, pontban 10-kor kezdődik a Xingrui csoport felvásárlási megbeszélése. Minden anyag készen áll. Rendben. Ez a nő nem rossz. Menjünk. Mit mondasz? Tenten nem a te fajtád, hanem Nian WN-é. Melyik férfitól szülte? HMPH. Anyu, halkabban. Akkoriban egy kvótát kaptam. És elküldtem őt. Nem gondoltam, hogy tényleg. És ő maga akart szülni. Mit tehetnék, ha nem ismerem el? Ki fogja folytatni az olvasást nekem? Micsoda ostobaság. Akkor. És mit tervezel most? Nian van gyomrában. De mi most éppen a gyerekünkkel vagyunk. Mire várunk? Várj még egy kicsit. Ennek a lakásnak a fele az övé. Majd ha eljön az ideje, először eladja a lakást. Amint megkapja a pénzt, azonnal szakítok vele. Majd ő és Tenten. Mindenképpen elverem őket. Nem csoda, hogy nem akar velem jönni. Adj neki egy lakást Tenten nevére. Tehát minden a tervek szerint halad. Anya, sajnálom, hogy későn jöttem. Miért jöttél ilyen későn? Nem beszéltük meg. Ma van anya születésnapja. Tényleg egyre kevésbé értesz meg dolgokat. Ma pedig a nagynénét születésnapja van. Milyen sok étel. Miért csak Tenten kap tésztát enni? Ez nem jó nekünk. Ő maga akar tenni. Nem tudtam megállítani. Ki tudja, hogy pont ezt szereti enni. Tentem eszik. Ne mozogi. Mit eszel?
Nian van mindjárt itt lesz. Megmozdultál. Mi teszik Nian van? Érted már a szabályokat? Ő terhes. Miért vagytok ilyen idegesek? Igen, Nian van. Ez az ember még nem jött el. Várjuk meg, amíg mindenki megérkezik, és akkor eszünk. Nem számít ez az 1-2 perc. Nem kell. Elmegyek Tentange lenni. Nian van. Kérlek, segíts megvenni azt a készletet, amit mondtam. Megvettem a Queenshanci teáskészletet. Holnap elutazom, és visszaérkezésemkor szükségem lesz rá. Közvetlenül a dolgozószobámba tegyétek. Nyugodjon meg. Már megvettem. Így van. Elfelejtettem elmondani neked. A teáskészleted. Nian vannek adtam. Nian van otthonában néztem. Egy hiányos teáskészletet, ami vendégeket fogad. Visszavittem, hogy ő használja először. Végül is, te vagy a főnök. Vegyél még egyet. Micsoda? Ez egy limitált kiadású készlet Yingdeshe mestertől. Sok emberen keresztül szereztem meg. Csak így tudtam megszerezni. Tudod, hogy én az elmúlt napokban pont ezt akartam használni. Mire gondolsz? A lányom dolgai. Adjam oda a lányomnak. Istenem, most már te is irányítasz engem. Igen, Nian van. Csak egy teáskészlet. Miért vagy ilyen kicsinyes? Kicsinyes vagyok. Azt hiszed, magamért csinálom. Érted, csinálom. Nem azt mondtad, hogy a tanárod. A te alapvető dolgozatodért. Ezért nem engedett lediplomázni. Azt neki készítettem elő. Mi? Miért nem mondtad el hamarabb? Anya, hallottad, ugye? Holnap elmegyek Nian vanhoz. Hozd ide a teáskészletet. Ha nem hozod vissza, akkor vége az üzletemnek. Vége az üzletemnek. Ha vége az üzletemnek, akkor visszaküldelek vidékre. Szia! Szia, kisasszony Shen. Fu Xizhou vagyok. Miután végzek a munkával, elmegyek érted. Küld el nekem a címet. Rendben. Nian WN, már átvetted az igazolást. Édesanyám szíve mindig aggódik. Nagyon jó. Házasságot kötöttél. Ki fog a hátad mögött állni ezután? Azt mondta, hogy a lányomnak nem volt férje, de már terhes volt. Azt mondta, hogy a lányom nem volt házas, és már terhes volt. Ez az autó a tiéd. Lépésről lépésre. Nagyon drágának tűnik. Nagyon jó lehet a helyzeted. Béreltek. A munkához szükséges. Így fogok elmenni találkozni a dadussal. Nem lesz ez így kényelmetlen. Mielőtt elmegyünk, elviszlek egy helyre. Rád bíztam őt. Alaposan alakízd át. Rendben, uram. Bízd rám, nyugodtan. Jól néz ki. Nem rossz. De valami hiányzik. Ez nem lenne így tökéletes. Úgy tűnik, a nyakláncom beakadt. Egy pillanat. Köszönöm. Uram, ez túl rongyos. Viseld csak. Ez a munkához szükséges. Majd később megbeszéljük. Nagyon jól áll neked. Ez a ruha. Egy fél évi fizetésembe kerül. Gyere velem. Ne idegeskedj. És a dadusom. Nagyon jól kijöttetek. Majd később megbeszéljük. Már nagyon várta, hogy lásson.
Dada. Ez itt Nian WN. Igazolás. Dada, nézze csak. Ezek mind valódiak. Érvényes jogi következményekkel bírnak. Ez a feleségemnek szóló ajándék. Ajándék a feleségemnek, hogy lássa. Később. Én vagyok az unokája. Rád bízom ét. Biztosan jól fogjátok érezni magatokat. Menjetek, legyetek nagyon boldogok. Félek, hogy mi? Nincs sok időnk. Dada. Mit beszélsz te? Még várnod kell. Ölelje meg az unokáját. Ann. Ez. Túl drága ajándék, nem? Mivel a dada adta, neked? Fogad el hát. Nagyon kedvel téged. Rendben. Én őrzöm meg neked először. Igaz? Na, hova megyünk ezután? Elmegyünk a lányodhoz. A lakásba. Ann. Hogy? Az apa információkat kötelező kitölteni. Ez a szabályzat. A szabályzat szerint ki kell tölteni a nevedet. Nem bánod, ugye? Nincs probléma. Rendben. Köszönöm. Kézzel emeltem, és kész. Minden rendben. Most már Tang-Tang is a lányom. Csak névleg. Ann. Elég, ha ide küldöd. Attól tartok, mások meglátnak. Akkor menjünk. Ó, igaz? Hány nap múlva? A cégemnek van 1 éves partija. Gyere el velem. Majd elmegyek érted. Ann. Ki hozott vissza? Milyen jó autóval jöttél? Cégtárs. Útközben. Majd beszélünk róla. Mi közöd ehhez? Ann. Annyi női kolléga van. Egyik sem arra megy. Csak te mész arra. Túlórát tartok, hogy elérjem a határidőt. Ha lesz bónusz a határidőre, akkor tudok mindjóannak adni. Kutatási költségek. Anya, hiszek abban, hogy Nian van. Biztosan túl sokat gondolod. Ez a kolléga útközben jött vissza. Nem ez a normális. Ann. A legjobb lenne, ha így lenne. Mindjóan. Van egy ügyem, amit meg kell beszélnem veletek. Milyen ügy? Gondolkodom. Eladjuk a jelenlegi házunkat. Eladni a házat. Eladtuk. Hol fogunk lakni? Tang-Tang jövőbeli iskoláztatása érdekében. Városközpontba kell költöznünk. Venni egy házat az iskolakörzetben. Az a Nian van. Ez a ház eladása nagy dolog. Hosszú távon kell gondolkodnunk. Az új házba csak beírhatjuk Mindjóan nevét. Az én és Tang-Tang neve. Akkor átköltözünk a te címedre. Így Tang-Tang bekerülhet a városi kulcsfontosságú iskolába. Csak az én nevemet írjuk bele. Akkor te. Hiszek neked. Rendben. Eladni. Akkor az adásvételi szerződés aláírásakor. Neked kell ott lend. Nincs probléma. Menjünk. Anya. Gyerek. Te bolond vagy. Ha eladjuk a házat, a pénz hozzá fog kerülni. Még tudok neked adni. Anya. Ne aggódj. Shen Nian van, halálosan szeret engem. A pénz hozzá fog kerülni. Követni fog engem ide. Nincs különbség. Amint a pénz a kezembe kerül. Én pedig. Induljunk, anya. Egyél, kicsim. Kisasszony Nian. Én vagyok. Mi a baj, Emer? Hó, mi a baj? Ha hiányzol, nem hívhatlak fel. Végül is, mi papíron férj és feleség vagyunk. Mi a helyzet ma? Rendben, nem zaklatlak tovább. Hallottam, hogy el akarod adni a házadat.
Érdekel a házad. Kicsit érdekel. Találjunk egy időt, és írjuk alá a szerződést. Az ár, ahogy te akarod. A ház maga, az épület és a telek. Nem túl jó. Nincs köze hozzá. Pont jó, mert én is akarok venni egy használt lakást. Kényelmesebb lenne, ha irodát nyitnék. Tehát amikor aláírjuk a szerződést, tudunk úgy tenni, mintha nem ismernénk egymást. Lehetséges. Jó. Küld el nekem az időpontot és a címet. Viszlát! Te értesz engem. Nian van. Mindig is szerettem menni. Egyél először. Egyeztettem egy időpontot az eladóval. Mindjárt itt lesz. Igazad van, Nian van. Most hallottam egy kicsit. A legjobb ingatlan a városközpontban. A városközpontban van egy kis. Mire odaérsz? Veszünk egy 4 szobás lakást. Tentem is iskolába jár majd. Aztán továbbadjuk és eladjuk. Újra keresünk egy kört. A lakás ára ott valószínűleg nem lesz olcsó. Igaz? Az előleg. Valószínűleg pont elég lesz. Kisasszony Nian. Emer. Hó, ez az én barátom. A ház közös tulajdonunk. Jó. Szerencse. Emer. Hó, igazán fiatalon tehetséges. Hallottam, hogy teljes összegű. Banki hitelt kaphat. Már jóvá hagyták. A tranzakció nagyon gyors lesz. Rendben, akkor nézzük meg a szerződést. A feltételekkel nincs gond. És az a bankszámla. Nem lehetne közvetlenül a kártyámra utalni. Így a jövőben. Kényelmesebb lesz mindkettőnknek, nem? Ming Yuan. Mostanában nem vagy elfoglalt. A vizsgáid miatt. A ház eladása után sok gond lesz. Számos bankba és ingatlanügynökségbe kell járnod. Van időd. Igen. És a kedvezményezetnek. Az utólagos meghatalmazottnak egységesnek kell lennie. Milyen fárasztó. Minden alkalommal személyesen kell mennem. Még a fennmaradó jelzálogot és az adókat is rendezni kell. Mindezekhez a tulajdonos képviselete szükséges. Még a jelzálogot is rendezni kell. Rendben, én intézem az utólagos eljárásokat. Te csak koncentrálj az új házra, amikor a pénz megérkezik a számlára. Az eljárásokat is elvégezzük. Akkor azonnal költözünk az új házba, jó? Rendben. Akkor először utalniam vannak. Ming Yuan öcsém. Mikor jössz haza? Már hiányzol nekem és kincsemnek. Nian van. A tanár hirtelen keresett meg. Azt mondta, a dolgozatomnak van egy kis problémája. Gyorsan vissza kell mennem az iskolába. Akkor kölcsönadhatnád nekem az igazolványaidat, hogy megkönnyízd az utólagos ügyintézést. Rendben. Az igazolványaidat nekem. Ha intézed az ügyeimet, én nyugodt lehetek. Elmegyek most. Oké. Unokahúgom. Gyere, együnk együtt. Ming Yuan azt mondta, itt akar maradni. Hogy igazi otthont adjon nekem és kincsemnek. Ma köszönöm neked. Nincs mit. Ez pedig az esküvő előtti szerződés. Nézd meg, ha nincs ellenvetésed, írd alá. Esküvő előtti szerződés. Lehet, hogy ezt a pontot. Ha a házasság több mint 1 évig tart. Az a félnek B félnek. Pénzbeli kártérítés kell fizetnie, igaz? Ezt nem lehet törölni. Én vagyok a nagynéni. A testem nem túl jó. Lehet, hogy a mi házasságunk. Nagyon hosszú ideig kell fennmaradnia. Ez számítana az időt kárpótlásának. Olyan jók a feltételeid, hogy nekem van szükségem a házasságra. Hogy a gyereknek legyen egy lakcíme. Én hibáztam, hogy elvettem. Ha nem törlöd. Nem tudok aláírni. Akkor
Miután az új lakást kibérelte. Mikor tudj beköltözni? Hétvégén. Ó, küld el nekem a címet. Majd segítek neked. Köszönöm, magamnak is elég. Egyedül. Még gyereket is viszel magaddal. Olyan sok utazás. Köszönöm, tényleg nem kell. Már nagyon untatlak. Ó, igaz? Én vagyok a nagynéni. Lehet, hogy át kell néznem. A lebukás elkerülése érdekében. Lehet, hogy időnként. El kell mennem hozzád lakni egy kicsit. De nyugodtan teheted. Előre értesíteni foglak. Megértem. Akkor legyen boldog az együttműködés. Boldog együttműködés. Ez. Mindent magaddal viszel vagy otthatsz. Milyen van? Hogy van az új lakás berendezése? Már kibérelte. Bármikor beköltözhettek. A címet elküldtem a telefonodra. Igaz. És az a lakásbérlet. Később utalj a kártyámra. Néztem néhány lakást, mind nagyon jó volt. De csak egy kicsit hiányzott a pénz. Később a havi költségeket én állom. És te? Akkor könnyedén élhetsz. Nagy összegű átutalás. Előzetes egyeztetést igényel. Holnap reggelre foglaltam. Oké. Siess már! Ó, nem tetszik. Nekünk sok van. Nem tudunk leülni ebbe az autóba. Üljetek le ti is. De itt a közelben nem jó taxit fogni. Akkor nem. Az én kocsim sem tud elvinni titeket, ugye? Csak várjatok. Hogy jöttél? Ha később menni akarsz valahová, keresd meg. Hallod? Kislányom, nézd! Valaki elvitte őket. Ki az a férfi? Mi? Anya, te már megőrültél, ugye? Tudod, mennyibe kerül ez az autó? Legalábbis ennyi. 800 000. 8 millió. Áh. És ez még egy limitált szériás sportkocsi is. Szerintem még drágább. Egy olyan nő, mint Shennian van. Nem is illik hozzá, hogy cipőt adjon valakinek. És még ilyen embereket is ismer. Anya, nézd, ez a hely tényleg nem rossz. Ez a Shennian van, még csak megérdemel egy kis figyelmet. Ez a lakás tényleg nem rossz. Kik vagytok? Mit keresnek itt? Mint valami kísértetek. Mit akartok? Ha nem mentek el, felhívom a biztonsági őröket. A ti házatok. Ez nem a 1011-es ház. Ez az én házam. Micsoda 1011? Ha nem mentek el, tényleg felhívom a biztonsági őröket. Aki el akar menni, az te vagy? Nem. Ez a lakás az én lakásom. Biztonsági őrök. Menjetek. Engedj el, ez az én lakásom. Menjetek. Gyere, kislányom. Kislányom. Anya. Nem fog. Elvenni tőlünk Shennian van a házat, ugye? Ő nem adta bérbe nekünk a házat. Ez a szemétláda még azt is akarja, hogy mi? Várjatok rám. Tang-tang. Nem vehetsz el másoktól dolgokat, csak úgy. Anya, ez a lakás. Nagyon szép, nagyon csodálatos. Tang-tang, gyere! Menj!
Nézd meg az új szobádat. Tang-tang. Ez meg mi? Ez egy kis ház, amit kifejezetten neked készítettem. Nézd meg, tetszik-e? Tetszik. Köszönöm, nagybácsi. Fór. Nem kellene ennyire fáradoznia. Miért fáradoznék vagy nem fáradoznék? Hát nem ezt kellene tennem. És ti? Csak nyugodtan lakjatok itt. Miben segíthetek? Hívjon fel bármikor. Rendben. Már késő van. Pihenjen korán. Várjon egy kicsit. Még van étel otthon. Együnk együtt ma este. Ez mind az öngondoskodásának köszönhető. Rendben. Akkor megkóstolom a mesterségét. Ez a gyilkos Shennian van. Mégis merészel minket? Mondjuk el neki. Muszáj elmondanunk neki. Meg fogjuk csalni. Vissza kell kapnunk a pénzünket. Anya, ez a nő. Mindig úgy tett, mintha olyan tiszta és előkelő lenne előttem. Nem gondoltam volna, hogy tényleg megpróbál becsapni minket. Elvette az összes pénzünket. Nem tudom elviselni. Anya, ma. Először találjunk egy helyet, ahol megszállhatunk egy éjszakára. Az ügyvéd, már találtam neki. Megkértem, hogy várjon, amíg befejezi. Fór! Készen áll az étel. Ó, itt vagyunk. Tegnap este nehéz volt, gondoskodtál Tang-tangról. Tang-tang, tegnap este nagyon fáradt voltál. Tang-tang, nézz a szemembe, a spenót jó. Nem válogathatsz az ételben. De a főtt spenót furcsa ízű. Valójában én is szeretem a főtt spenótot. Látod, Fu bácsi sem eszi. Tudod, miért visel Fu bácsi szemüveget? Mert nem szereti a spenótot enni. Ezért a szemének segítségre van szüksége a látáshoz. Tang-tang. Fu bácsi, ez egy sima szemüveg. Nincs benne dioptria. De amit az anyukád mondott, az igaz. Több spenótot kellene end. Gyere! Shennian van. Takarodj innen. Megcsaltál, hogy eladjam a házamat. Elvetted a pénzt és elmenekültél. Ügyvédet fogok keresni, hogy feljelentesselek. Várj csak rám. Mi történt? Fór! Van egy ügyem, amit el kell intéznem. Meg tudná zavarni, hogy segítsen nekem. Vigyázni Tang-tangra. Van valami probléma. Szüksége van a segítségemre. Nem, magam is elintézem. Miért kavarsz bele ezekbe a dolgokba? Valaki fenyeget téged. Mondd el nekem. Ne félj. Bármi is a probléma, én megoldom neked. Nem kell, már így is túl sok gondot okoztam neked. Ez az én magánügyem. Majd megoldom magam. Én is meg fogom védeni Tang-tangot. Mi a helyzet? Emlékezzen, hogy bármikor felhívjon. Készítsen elő egy ügyvédet. Ó, Tang-tang. Végre itt vagy, hogy megmentsz minket. Mit kerestek itt? Nem azt mondtad, hogy a luxuslakásban laksz. Micsoda luxuslakás? Minden Shennian van hibája. Az a szemétláda. Kislányom, nem engedheted előtt, ugye? Anya, ne aggódj. Már megtaláltam a legjobb ügyvédet az egész városban. Fel fogom jelenteni. És ráadásul, neki 10-szeres kártérítés jár. Ezzel a nővel tudatni akarom.
hogy felbosszantotta nyó Mingyuan Té. Igazán nem csodálom, hogy az én fiam. Egyél. Chen ügyvéd. Megérkezett az a nő, igaz? Rendben, azonnal. Várjon rám. Azonnal megyek. Van egy jó hírem. Milyen jó hír, anya? Micsoda jó? Nagyon jó. Még van pofád idejönni, mi? Mivel megmerted csalni a házunkat? És el akartad lopni a pénzt? Sennian van, most már tényleg elképesztő vagy. A szokásos, tiszta és magasztos viselkedéseddel. Kiderült, hogy már rég eltervezted. Azt tervezted, hogy elcsalod Mingyuan bátyám pénzét. Miért nem vettem észre ezt már régebben? Hogy lehetsz ilyen pofátlan? Asszonyom, Zhou úr azt állítja, hogy önházasság címén vette meg a házat. Majd eladta és megszökött a pénzzel. Ezért készülünk feljelenteni önt. Az ön család tettei miatt. Természetesen. Vagy magánúton is rendezhetnénk ezt. Ha a kártérítés megfelelő, Zhou úr hajlandó elállni a feljelentéstől. Az előleget a házért. Én fizettem. És a törlesztő részleteket is én fizettem. Zhou Mingyuan csak a nevét adta hozzá. Van átutalási bizonylatom. Engedd el. Ez a mi nászszobánk volt. Te csak a pénzért. Voltál velem. Ez Sennian van. Hogy lehetsz most ilyen szánalmas? Kislányom, a jóságod meg fog tartani. Nem tudod, hogy a hála elég. Még el is akarod adni a házat, hogy elszöki a pénzzel. Tényleg nincs semmi igazságosság. Asszonyom, ön szerint a házat ön egyedül vette meg. Van erre bizonyítéka. Megvannak a telefonomban az átutalási bizonylatok. De a házvásárlási szerződés és a tulajdoni lap másolata nincsenek nálam ma. Nincsenek nálad. Nincsenek nálad, vagy nincsenek is. Sennian van. Ne húzd az időt itt. Rendben. Ha nem tudj bizonyítékot felmutatni, akkor hazudsz. Te vagy a csaló. Asszonyom, ha nem tudsz meggyőző bizonyítékot szolgáltatni, akkor ön. Csak Zhou úr ellen uszítanak minket. Mi pedig csak jogi lépéseket tehetünk elönd. Bíznod kellene bennem. Én, Chen ügyvéd, aranyfokozatú jogász vagyok. Csak bíróság elé kell citálnom téged. Akkor biztosan megfizetsz a tetteidért. Ha csak nem vagy hajlandó Zhou úrnak 50-szeresen megtéríteni, akkor ejtjük a vádakat elönd. Bizonyítani tudom, hogy ez az ingatlan Sennian van úrnő tulajdona. Bizonyítani tudom, hogy az ingatlan tulajdonjoga Sennian van úrnői. Ez a dokumentum tartalmazza a teljes vételi szerződést, a banki átutalást, valamint az adóigazolást és a tulajdoni lap másolatát. Ez mind elegendő ahhoz, hogy bizonyítsam, hogy ez az ingatlan Sennian van úrnő személyes vagyona. Chen ügyvéd, megnézed. Hát nem te vagy az, aki megvette a házamat. Tudom már. Ti ketten egy pár vagytok. Együtt szedtek rá engem, igaz? Szóval te vagy az a kis szélhámos. Te és Sennian van. Összeesküdtetek, hogy becsapjátok a lányomat. Az itt található összes anyag, eredeti dokumentum vagy a hivatalos másolat. Ha nem hiszed, megnézheted. Kislányom, nézd meg jól. A lakásvásárlási anyagok mind érvényesek. Valóban ez az úrnő személyes vásárlása. Nem kapcsolódik Zhou úrhoz. Jó úr, ez nem egyezik azzal, amit nekem mondtál. Chen ügyvéd, esküszöm, nem csaptalak be. Ez a férfi az én vevőm. Biztosan összejátszottak. Sennian van. Igazán kedvelhető nő vagy. Ha átvertél a pénzzel, rendben. De még engem is megcsaltál odakint. Meg akarsz nézni engem. Sennian vannak küldött SMS-ek. Nézd csak. Ti vagytok az a két szerető. Mit beszélsz? Nem értem, mire gondolsz. Hagyd már ezeket az agyva dolgokat. És mondd el, mi történt. Az én Nianvanomnak. A Nyó család aranyunokája.
A te kis kedvesednek már volt értelme. Most pedig találtál egy ilyen savanyú arcot. Ez igazán felháborító. Pontosan, Shen Nian van. Mi ketten nem vagyunk egyformák. Én és Nian van őszintén szeretjük egymást. Te pedig odakint találtál egy kis kedvest. Miért? Csak azért, mert őt akarod irányítani. Nincs pénzed, nincs jogod, nincs hatalmad. Hé, te nagyképű. Ha még egyszer ilyeneket beszélsz, akkor én. Ha még valamit mondasz nekem, akkor utálom azokat a férfiakat, akik kihasználják a nőket. Ez a ti személyes sérelmetek. Nincs köze ehhez az ügyhöz. Most a lakás tulajdonjoga. Nagyon egyértelmű. Kérem, ne zaklassák tovább sen kisasszonyt. Milyen bizonyítékaitok vannak? Ez az ügyvéd, akit itt találtam. Még sosem veszített egyetlen perc sem. Ügyvéd úr, ha tud segíteni nekem ebben a nőben, mennyiért vállalja az ügyet? Rendben. Akkor én, Fu Xizhou is felkészítek egy ügyvédi csapatot. Meglátjuk, ki nyer. Fu Xizhou, te vagy Fu Xizhou. Akkor ezt az ügyet nem vállalom. Nincs közöm hozzá. Tessék, amit akartok. Ügyvéd úr, mi a baj? Fél tőlük. Nem vagyok bolond. Hogy én kockáztassak Fu Xizhouért. Ezzel az egész Fu családdal szemben. A jogi osztályon. Szinte biztos, hogy nem fogunk nyerni. Ha azt mondtam, nem vállalom, akkor nem vállalom. Fu úr! Nem ismerem ezeket az embereket. Ez az ügy egyáltalán nem érint. Miért nem perelnek? Ha nem perelnek, Shen kisasszonnyal együtt elmegyek. Kislányom, mi történik itt valójában? Hová tűnt az ügyvéd? Nem tudom. Lehet, hogy ez a hivatalos ügyfél nyert. Ó, az idegesség öl meg. Nincs pénzem. Nem tudom, hol van Shen Shaowen. Honnan szerezzek egyet? Egy szegény, savanyú férfi, aki helyettem előáll. De honnan tudod? Szükségem lesz arra az anyagra. Találd ki. Amikor kijöttél, az arcod nem volt túl jó. Becsülöm, hogy van közük hozzájuk. PFF. Még egy autóm sincs. Shen Shaowen, tényleg nincs híred. Elhagyott engem, a kislányodat. Csak ilyeneket keres. Azt hiszed, előnyre tettél szert. Később keserűen fogsz lakolni. Miért törődnél velük? A sofőröm már jön is. Menj haza, és pihenj jól. Oké. A szobád ott van. Elvezetlek. Ó, ma este itt alszom. De ez nem. Arra gondolok. Mivel jogilag férj és feleség vagyunk. Talán sokáig fogunk élni együtt. Talán előre kellene alkalmazkodnunk. Mit gondolsz? Akkor ez az este. Shaowen. Csak névleg vagyunk férj és feleség. Szóval ne idegeskedj. Köszönöm. Shen Nian van. Ez az én bérelt lakásom. Maradjatok itt egyelőre. Köszönöm szépen. Tang-tang. Különben. Az utcán fogunk éhezni. Tang-tang, utána pedig. A Mizó családunk sosem bánna veled rosszul. A te kis pocakodban. Még ott lapul a rokonod. A mi szép napjaink. Még csak ezután jönnek. Várj csak, amíg Shen Nian van. Az a szemétláda. Nem tud kijönni abból a szellemfészke. Várj, amíg sírva visszajön hozzánk. Nem fogjuk megbocsátani neki. Anya, mondod. Nem fogod. Tudja, hogy Tang-tang nem az én gyerekem, igaz? Különben miért lenne ilyen kegyetlen? Mi? Tang-tang nem Mingyuan fia.
Természetesen nem. Az én gyermekem. Hogyan szülhetne ilyen rossz gyereket? Nézd csak az én gyermekemet. És azt a szemétládát. Kire hasonlít egy kicsit is? Ez a nő tényleg pofátlan. Még kint is csinál ilyeneket. Milyen gonosz. Utána. Mindenképpen elmondom az öregjeinknek. Hadd mondják el neki, hogy köpje ki az összes pénzt. Vagy mi, Tang-Tang és én. Utána. Te leszel a mi Zhou családunk tagja. Biztosan jól fogunk bánni veled. Pihennem kell egy kicsit. Halálosan kimerültem. Mingyuan testvér, hadd masszírozzam meg a válladat, hogy egy kicsit lazíts. Főnök, keressen meg. Ma este van egy fontos megbeszélés. Részt kell venned rajta. Ez a megbeszélés nagyon fontos. Ha nincs semmi közöd hozzá, nem engedélyezett a hiányzás. Akkor ma nem tudom elvinni Tang-Tangot az óvodába. Fúr! Bocsánat, hogy zavarom. Ma hirtelen elfoglalt vagyok, nem tudok elmenni. Meg tudná esetleg segíteni nekem? Tang-Tang elhozni. Persze. Mi az óvoda neve és az osztálya? Napsugár óvoda, nagy csoport. Nagyon szépen köszönöm. Szívesen. Miután megvettem a Xingruit, alaposan megvizsgálom. A jövő hétre tervezem. Fu elnök úr. Így. A többi ügyet magatok döntitek el. A mai megbeszélés. Itt véget ér. Mennem kell, dolgom van. Fu elnök úr, mi a helyzet mostanában? Korábban sosem ment el korábban a munkahelyéről. És észrevettél még valami mást is. Mostanában Fu vezérigazgató úr mintha furcsán viselkedne. Csak nem szerelmes lett. Tang-Tang. Hogy ma is te jöttél? Értem az óvodába. Na és milyen volt? Ma a napod az óvodában. Jó voltál. Nem sírtál. Nem. Ó, a mi Tang-Tangunk nagyon erős kislány. Akkor Fu nagybácsi megjutalmaz téged. Azt veszel magadnak, amit csak szeretnél. Mit szólsz? Tang-Tang már alszik. Tang-Tang aggódott ön miatt. Nem akart elaludni. Ét most altattam el. És közben megvártam önt. Köszönöm, hogy ma elment érte az óvodába. Nem ez volt a kötelességem. Apropó, ilyen későn biztosan nem evett még semmit. Főzök önnek egy tál tojásos tésztát. Nem kellene fáradnia ezzel. Nem szabad éhezni, mert könnyen megbetegedhet az ember. Várjon meg! Milyen az íze? Egész. Egész jó. Első alkalomra igazán nem rossz. Akkor a jövőben még sokat fogok tanulni. Igen. Apropó, miért jött ma ilyen későn haza? A projekt költségvetési határideje miatt kellett sietnem. Ó, ha most belegondolok. Annyi éven át, csak hogy pénzt keressek. Teljesen hozzászoktam a túlórázáshoz. Régebben Zhou Mingyuan mindig azt vetette a szememre, hogy későn jövök haza, és nincs időm főzni. De egyetlen tudományos cikkének. A publikációs díja $3000 volt. Ha nem túlórázom, honnan lett volna rá pénzünk? Jaj. Shennian van. Hol van az oldalasom? Nem abban maradtunk,
hogy ma mázas sült oldalas készítesz. De hát már túl késő van. Ráadásul én is most jöttem meg a munkából. Még nem is ettem semmit. Az, hogy dolgozol, a te dolgod. Mi közöm van nekem hozzá? Nem érdekel, milyen késő van. Én mázas sült oldalast akarok enni. Ez már a múlté. Mostantól. Már csak saját magadért és tangtangért tartozol felelősséggel. Későre jár, én most elmegyek pihenni. Hogy lehet ez ennyire ehetetlen? Mindenki hagyja abba egy pillanatra a munkát. A központ új vezetősége ma ellenőrzésre érkezik. Mindenki gyorsan tegyen rendet az asztalán. Miféle ellenőrzés? Tényleg van, aki beveszi ezt a hülyeséget. Nem csak a felvásárló féljön, hogy mutogassa magát. Úgy is eladják a céget. Igen. Úgy hallottam, az új főnök rendkívül fiatal. És nagyon keménykezű. Ki tudja, mi vár ránk ezután. Ez a mi cégünk üzemeltetési osztálya. Ez a mi. A Xingrui Fotostúdió magját képező osztálya. Akik ide bekerülhetnek dolgozni. Valójában mind profik. Nem rossz. Mindenki nagyon energikus. A jövőben is gyakran kell együttműködnünk. Megyek arra. Szívesen. Te vagy Shennian van, igaz? Kérlek, vigyázz rám a jövőben. Nagyon ismerős ez a hang. A túlórázóknak. Most 10-szeres túlóra pótlék jár. Öttad. Ez az új főnök pénzszórós. Nem engedi, hogy túlórázzunk a cégnél. Akkor otthon kell befejeznem a munkát. Ez a főnök embertelen. Shennian van. Te mit gondolsz? Azt is el kell végezni, amit csinálunk. Különben mi lesz az éves értékeléssel? Ebben is van valami. Mit tetteted magad? Nem a főnöknek köszönheted, hogy idáig jutottál. Hé, tudom, hogy munkamániás vagy. De miért viszed haza a munkát? Azt hiszed, élvezem. A cégünk a hibás. Az új főnök új szabályai. Nem engedi, hogy túlórázzunk a cégnél. Nem tudom, mire gondolhat. Rendben. Talán. Azt gondolja, hogy a dolgozók élete fontosabb, mint a munka. Lehetetlen. Ő a főnök. Miért törődne az olyanokkal, mint mi, akik csak kis marhák vagyunk? Ja, és Emer. Hó, holnap megint rád lesz szükségem. Hogy elhozd tangtangot. A főnökkel van egy találkozóm. Holnap tárgyalunk az együttműködésről. Természetesen, semmi gond. Végül is. Mi névleg házastársak vagyunk. Ez az, amit tennem kell. Köszönöm. Hé, Emer. Hó, látna-e kedvében egy egyszerű vacsorának ma este?
Ó, én nem megyek. Otthon maradok a gyerekkel. Nem hallottam, hogy Fu úrnak gyereke lenne. Hát persze, hogy van? És ráadásul. Van egy gyönyörű feleségem is. A jövőben ilyen pénzügyi dolgokkal. Ne keressetek meg. Otthon akarok lenni. És jól eltölteni az időt a feleségemmel és a gyerekeimmel. Tang-tang. Fu bácsi. Miért te jössz ma is értem? Ó, hát. Ne hibáztasd a munkamániás anyádat. Megint elment dolgozni. Fu bácsi elvisz enni. Jó, nem. Fu bácsi tudja, hogy nemrég nyílt egy étterem a közelben. Az édességek ott. Nagyon ízlenek majd neked. Fu bácsi. Tudod, nagyon hasonlítasz az apámra. Miért mondod ezt így? Más barátok. Minden alkalommal apukád jön érted. Az én apukám még soha nem jött értem. De te mindig eljössz értem. És még ajándékot is veszel nekem. És még finomságokat is veszel nekem. Van egy kis kérésem. Hívhatlak apukádnak? Persze. Apuka. Igen. Akkor apuka elvisz téged valami finomságot enni. Jó. Elmegyünk. Igazgató úr. A vendégek már elmentek. Nekünk is mennünk kell. Nem. Ne siess már ennyire. Még nem ittam meg ennyi bort. Ez mind kárba vész. Köszönöm. Egy pohárral neked. Ezt aláírtuk. Ezentúl te leszel a Xingrui, az üzemeltetési osztály vezetője. Ha bármi van ezután, keres közvetlenül engem. De igazgató úr, túl érzékeny vagyok az alkoholra. Igyak inkább gyümölcslevet. Nem adsz esélyt. Nem. Nem látj bennem semmit. Nem. Nem erre gondoltam. Akkor igyál. Különben. Ez a pohár. Már mást fog kapni. Ez egy nagy összegű jutalom lesz. Hallottam, hogy a lányod mostanában olyan helyeken szorul pénzre. Még mindig van sok, nem? Rendben, iszom. Igazgató úr, mennem kell. Köszönöm. Tudod, az egész Xingruiban te vagy a legfontosabb emberem. Tudod, hogy a projektekben nem bánok veled kesztyűs kézzel. Minden alkalommal, amikor van egy nagy projekt, te vagy az első, akire gondolok. Az eredményeid mindenkinél magasabbak. Most nem kéne már jutalmaznod engem. Igazgató úr, ne túlozzon. Az mind saját magam. Erőfeszítéseiből származik. Erőfeszítés. Nem adtam neked lehetőséget. Erőfeszítést teszek, hogy lássanak. Ha ma nem engedsz el. Ezután a Xingruiban nem lesznek jó napjaim. Engedj el, és kiabálni fogok az embereknek. Most ebben az időben. Már késő kiabálni. Ne túlozzon. Vigyázz, mert felfelé jelentem magát. Jelent engem. Egy dolgozó embernek. Milyen jogon jelent engem? Én néztem magát. Hogy van némi kisugárzása. Ezért adtam magának ezt a lehetőséget. Egy elvált nő. Egy nő, aki olajos palackot cipel. Mit tesz, mintha olyan tiszta és magas lenne? Ét most válok el a feleségemtől. Hamarosan elválunk. Ha velem tartasz. A lányodnak is. Jó élete lesz. Hallgass rám. Ne igyál tiszteletből, igyál büntetésből. Fu vezérigazgató. Chen igazgató. Vak vagy mi? Hogy merészelsz hozzányúlni az én emberemhez? Chen igazgató. Vak vagy, ugye? Hogy merészelsz hozzányúlni az én emberemhez? Fu vezérigazgató, félreértés történt. Nem tudtam, hogy Shennian van. Az ön embere. Én voltam a vak. Mostantól fogva. Nem akarom látni őt a Xingruiban. És Haichenben sem akarom látni őt. Rendben, Fu vezérigazgató. Intézem. Fu vezérigazgató. Tévedtem. Kérem, adjon még egy esélyt, Fu vezérigazgató.
Hogy vagy? Jól vagy. Honnan tudtad, hogy bajban vagyok? És eljöttél értem. Honnan tudtam? Ne is kérdezd. Tekintsük úgy, hogy ez a mi házastársi telepatikus kapcsolatunk. Ja, és? Már hívtam egy magánorvost. Pihenj csak szépen. Miért vagy ilyen jó hozzám? Én csak egy gyerekes nő vagyok. Te nem egy átlagos nő vagy. Te vagy a feleségem, akivel összeházasodtam. Ha nem hozzád vagyok jó, akkor kihez legyek jó? Te vagy a feleségem, akivel összeházasodtam. Ha nem hozzád vagyok jó, akkor kihez legyek jó? Köszönöm. Soha senki nem volt még ilyen jó hozzám. Ez az érzés olyan ismerős. Ez a sebhely olyan ismerős. Hol láthattam már? Ki az? Mit csinálsz a szobámban? Ez az én szobám. Takarodj innen gyorsan. Különben valami történni fog. És aztán nem érdekel. Miért van az, hogy minél többet nézem, annál ismerősebb? Tényleg találkoztunk már korábban. Történt köztünk valami. Nem, ez nem lehet. Utána kell járnom. Fu vezérigazgató. Megérkezett a magánorvos. Megvizsgálhatja senkisasszonyt. Ó! Gyorsan! Hozza be, hogy megvizsgálja. Hol találkoztunk mi? Miért vagyok én ennyire ismerős neked? Felébredtél. Hogy vagy? Jobban van a tested. Köszönöm, hogy tegnap megmentettél. És orvost hívtál nekem. Nem mondtam már. Ne légy ilyen udvarias. Ja, és? Van mostanában időd. Elmehetnénk együtt moziba. Vidd magaddal cukrot is. Van időm. De félek, hogy cukrot. Nem fogja szeretni az anyukádat. Hogyhogy? Cukro olyan imádnivaló. Majd elmondom neki. Az én anyukámnak. Ő a legkedvesebb gyerek. Rendben. Sennian van. Mi a helyzet, hogy jöttél? A vezetővel tárgyalni fogsz az együttműködésről. Hogy lehet, hogy egyik napról a másikra kirúgtak? Kirúgtak. Tudod, hogy mi történt? A nagyfőnök közvetlenül utasította őt, hogy azonnal távozzon. Nem követtünk el hibát. A mostani nagyfőnök. Lehet, hogy ő Fuxizhó. Ő az, akit mi, a háttérben lévő nagyfőnöknek tartunk. Mire gondolsz? Semmire. Ne gondolkozz ilyen butaságokon. Hogy lehetne ő a mi nagyfőnökünk. Jobb lenne, ha az ilyen emberek eltűnnének. Ő még mindig zaklatja az alárendeltjeit. Korábban senki sem mert szólni neki. Ezúttal biztosan megtorlás lesz. Így van. A cégünk hivatalosan is kiadott egy felhívást az üzemeltetési osztály vezetői pozíciójára. Szeretnél pályázni? Az üzemeltetési osztály vezetője. Igen. Úgy gondolom, hogy rendkívül erős a képességed. Nagyon bízunk benned. Biztosan meg fogod nyerni a pályázatot. Sennian van. Milyen képesítésekkel rendelkezel a felvételhez? Még nem telt el 5 év a munkaviszonyod. És már is osztályvezetőnek akarsz pályázni. Túl sok az önbizalmad, nem gondolod. Nem tudod. Hány régi alkalmazottunk van a cégnél? Nézd csak. A pályázati felhívásban nem szerepel a munkaviszony hossza. Ami számít, az a képesség. Van valami probléma. A munkaviszony. Úgy látom, hogy van némi stílusod. Nem tudom, milyen módszereket használtál. Vigyázz a szavaidra. A pályázat a képességen és a teljesítményen múlik. Nem a nagyképűségen.
Eredetileg nem akartam pályázni. De ahogy te mondod, mindenképpen megpróbálom. Fór! Ez az! Ez a Xingrui vállalat leendő osztályvezetőinek listája. A te feleséged is rajta van. Biztosítsuk, hogy ez a verseny tisztességes és korrekt legyen. De hallottam, hogy valaki megpróbálja manipulálni a dolgokat. Igen. Vannak kis mozgások. Jelentsd lefelé. Ez a verseny. A központ embereket küld a felügyeletre. Ki merne kis mozgásokat tenni? Azonnal kirúgjuk. De a te feleséged is rajta van a listán. Nem tudom. Segítsünk neki. Végül is, ti egy család vagytok. Nem használható. Csak azért, mert ő egy családtag. Hiszek a képességeiben. Biztosan képes rá. Rendben. Menjünk. Nem gondoltam, hogy te igazán versenyezni fogsz velem. Milyen bátor vagy. Mindenki a saját dolgát intézi. Megmondom neked. Te valójában nem tudsz legyőzni engem. A osztályvezetői pozíció. Mindenképpen az enyém. Milyen magabiztos vagy. Természetesen. Ha nem hiszel nekünk, várj és meglátod. Niam van. Mi a baj? Igazgató úr. Szeretnék beszélni magával. A verseny tisztességes volt ezúttal. Mire gondolsz? Ez az első alkalom, hogy ezt hallom. Tudnál nekem elmagyarázni? Az igazgató már beleegyezett nekem. A személyes interjúja. Biztosan az enyém lesz. Mire gondolsz te? Igazgató. Nincs semmi különös gondolatom. Csak szeretnék egyet. Egy tisztességes versenyt. Ha az interjú eredménye tisztességes, ez a felvétel soha nem fog napvilágot látni. Ha nem, a főigazgató és az új igazgató érdeklődni fog az ügy iránt. Te, mint nagy igazgató, nagyon jól ismer téged. Te, egy kis alkalmazott. Mégis mersz a nagy igazgatóval zsarolni engem. Megmondom neked, ezt a pozíciót nem fogod megkapni. Oké, akkor próbáljuk meg. Lássuk, ki nevet a végén. Megmondom neked. Shen Niam van, csak tisztességet akar. Semmitől sem fél. Rendben. Shen Niam van. Várj rám. Meg foglak verni. HMPH. Igazgató úr. Mi mindannyian szeretnénk látni magát. Szeretnénk beszélgetni magával. A belső ügyekről. Mi? Belső. Hogy tudhatja a főigazgató. Az írásbeli vizsgák és az interjúk együttes értékelése alapján. A osztályvezetői pozíció ezen a versenyen. A sikeres pályázó. Shen Niam van. Igazgató. Mi a fenét jelent ez? Nem arról volt szó, hogy a belső jelölt vagyok én. Ne beszélj már hülyeségeket. Ki a belső jelölt? Te. A te képességeid. Miben vagy jobb nálunk, a osztályvezetőknél? Takarodj innen. Mindenki tapsoljon. Gratulálunk a osztályvezetőnek. Igazgató úr, kérem, szálljon ránk egy kis időt. Költözzön át az önálló irodába. Kérem, a jövőben is támogasson minket. Osztályvezető. Köszönöm a cég bizalmát. A jövőben mindenképpen. Igyekezni fogok. Anyuka. És te? Cukorka vagyok. Cukorka, hívj nagymamának. Nagyi, rendben. Én vagyok Cukorka. Egy rossz gyerek. Nézzük csak. Ó, ezek a szemek. Amikor még kicsi voltál Haitshengben. Olyanok voltatok, mint 2 tojás. Nem kaptátok meg a tanúsítványt. Hogy nőtt ez a gyerek ilyen nagyra. Mi a fenét keresünk itt? Anyuka. Nem akarlak becsapni. Valójában ez a gyerek nem. Anyuka. Ez a gyerek a miénk.
Saját lányunk. Igen, így van. Sok évvel ezelőtt. Shen Nianvannal tévedésből. Szétváltunk. Amikor újra találkoztunk, akkor tudtam meg, hogy megszülte a lányunkat. Ezért vettem el feleségül. Igazán. Nagyon jó. Ez a kiskölyök. Miért nem mondtad el hamarabb, hogy az én unokám ennyi évig kint élt? Cukorkának. Nagyi, köszönök szépen. Ez pedig Cukorkának a békehozó talizmánja. Anyuka, ez túl értékes. Ez a kis ajándék a gyereknek. Mi ez? Még mindig aggódj valamiért. Siess, és tedd fel a gyereknek. Óhő! Köszönöm, Nagyi. Ó, ez egy nagyon okos gyerek. Nianvan, annyit szenvedtél. Ez a kiskölyök mer majd téged és anyádat bántani. Anyuka, te leszel a főnök. Köszönöm, anyuka. Ó, ez a fej. Amikor még kicsi voltál Haicengben. Olyan voltál, mintha egy szablomból faragtak volna ki. Igaz, Cukorkának van már valami nagy neve. Még nincs hivatalosan elnevezve. Akkor ezt az elnevezési ügyet bízd rám. Ez nagy dolog a mi családunkban. Majd kitalálok valamit. Ha kész lesz, siess és mondd el nekem. Fogd Cukorkát, és zárd be az ajtót. Ő már a mi családtagunk. Igen, anyuka. Nézz jól rám, milyen boldog vagyok. A testem már félig meggyógyult. A jövőben pedig. Hozd el gyakran Cukorkát hozzánk játszani. Emlékszel. Tudom, anyuka. Miért hazudsz hirtelen? Azt mondtad, Cukorka a te saját lányod. Óhő. Sajnálom. Egy pillanatnyi meggondolatlanság volt. Ezért tettem Cukorkát. A saját lányomnak. De a szívemben. Ő valóban a lányom. Ebben teljesen biztos vagyok. A jövőben engedd meg, hogy gondoskodjak rólad. Hiszek benne. A mi kis családunk nagyon boldog lesz. Az orvos azt mondta, a terhességem instabil. Mindenképpen kórházban kell maradnom a magzatért. Legalább 20 000 darabra van szükség. Zhou Mingyuan, ez a te gyereked. Végül is, miért nem törődsz vele? Miért törődjek vele, mivel törődjek? Nem adtam neked 5000 yuant 2 napja. Te magad nem figyelsz oda. Másnak a gyereke rendben van. Csak a te gyereked aranyos. Miért? Miért? Tenten, nem az anyád nem segít neked. Nézd meg, hogy élünk most. Még a jövő hónap bérleti díját is. Nem tudom kifizetni. Mingyuan. Mi van a doktori disszertációddal? Megkapod még a tandíj ösztöndíjat. Ne említsd már. A professzor 4-szer küldte vissza a disszertációmat. Az ösztöndíj is elfogyott. Hol szerezzek én 210 000-est? Zhou Mingyuan. A hasamban lévő gyerek talán a te fajtád. Ha a gyereknek van egy kis ideje. Én már nem bírom veled. Vagy a gyerek, a gyerek. Menjünk, keressük meg Sencsát. Anya, megőrültél. Megmondtad, hogy menjek hozzá. Kapok tőle pénzt. Te vagy az, aki nem érthető vele. De ő megérti Tentangot. Elfelejtetted, hogy nála vagy. Te vagy Tenten igazi apja. Mondd el neki. Ha nem ad pénzt, akkor menj a bíróságra, és pereld a kapcsolattartási jogot Tentangért. Őt leginkább az a srác érdekli. Biztosan fél. Ez micsoda? Nem akarod látni, hogy a gyereked elfolyik. Csak azt akarod, hogy fél éjszakán át tartó doktori tanulmányok, amik csak úgy elúsznak. Gondolkodj, milyen napokat élünk most. Ha nem lenne ő, nem lennél ilyen szomorú. Anyu. Holnap elmegyek hozzá. Biztosan kiköhögi a pénzt. Ez az én gyerekem.
Fu Xizhou professzor, doktor. Shong professzor. Volt néhány publikációja fiatal korában. A tudományos integritása megkérdőjelezhető. A bizonyítékokat már összegyűjtötték. Zhou Mingjuan személyesen. A kutatási képesítése is gyanús. Tudom. De miért vizsgálja Zhou Mingjuant? Hogy megakadályozzuk, hogy egy napon hirtelen felbukkanjon, és tönkretegye az életemet és a feleségem életét. Ha merészel jönni. El fogom törni a testét és a hírnevét. Mindent elveszít. Tudom. Osztályvezető Shen. Van egy Zhou Mingjuan nevű úriember az emeleten, aki keresi. Azt mondta, hogy az ex-férje. Mentális állapota nem tűnik túl stabilnak. Nem engedtem, hogy feljön. Tudom. Ne engedj be a cégbe. Megyek, elintézem. Zhou Mingjuan, már tisztáztuk a dolgokat. Mit keresel itt? Zhou Mingjuan, már végeztünk. Mit keresel még itt? Shen Nian van. Végre hajlandó vagy velem beszélni. Te kis aranyos. Elcsábítottad a lányomat. Miattam kerültél ilyen mélyre. A házat én vettem. A lakáshitelt pedig én fizetem. A jogi iratok tiszták, mint a fehér ló. Zhou Mingjuan. Ne keverd tovább a szálakat. Rendben, nem beszélünk a házról. Akkor beszéljünk a gyerekről. Tang-Tang. Én vagyok Tang-Tang törvényes apja. Én fogom kérni a gyermekelhelyezést. Mit beszélsz? Azt beszélem, menj a bíróságra, és kérdezd meg. Megkérdezni, hogy van-e jogom. A gyermekelhelyezésért harcolni. Shen Nian van. Ha tényleg ismersz engem. Adj nekem 100 000. 100 000 túl kevés. Adj nekem 200 000. Nem. Ebben az életben ne is álmodj arról, hogy látod a lányodat. Neked nincs pofád. Nekem nincs pofám. Te kezdtél el velem szemben nem tisztességesen viselkedni. Ha nem adsz pénzt. Holnap elmegyek Tang-Tang óvodájába. Kíváncsi vagyok, mit fogok látni. Ki az, aki most zaklatja a feleségemet? Hát megint te. Én a feleségemmel beszélek. Hogyan lehetsz ilyen? Mi történt? Lehet, hogy Nian van nem mondta el neked. Már hivatalosan is egy pár vagyunk. Mi most már törvényes házastársak vagyunk. Megőrültél, hogy összeházasodtál ezzel a férfival. Ez az én magánügyem. Neked ehhez semmi közöd. Nekem sincs közöm hozzád. Te vagy a feleségem. Takarodj innen. Zhou Mingjuan. Most nálam van a tudásod és a hamis bizonyítékok. Valamint a hamis bizonyítékok. És az ügyvédem már úton van. Ha még egyszer megmered zaklatni Nian Vant, nem fogom visszafogni magam. És ezeket az anyagokat átadom a rendőrségnek. Most azonnal távozz. Vagy együtt megyünk a rendőrségre beszélgetni. Bizonyítékok. Miféle bizonyítékok? Ne gondold, hogy elhiszem neked. Ne fenyegess engem. Megpróbálhatod. Oké, Shen Nian van. Ma elég, hogy valaki megvéd. Mi nem számítunk rád. Nincs semmi baj. Nincs semmi bajom. Nem gondoltam, hogy még mindig beleszól az életembe. Csak Tang-Tang miatt. Nem lesz veszélyben Tang-Tang, igaz? Nyugodj meg, Tang-Tang. Küldtem már embereket, hogy elhozzák. Később külön ember fog gondoskodni róla. Garantálom, hogy nem lesz semmilyen veszélyben. De tényleg el fog menni és feljelenteni. Nem akarom, hogy Tang-Tang. Nézzünk szembe ezzel a helyzettel együtt. Nyugodj meg, nem fogja már elmondani. Mi ketten törvényes házastársak vagyunk. Ha fel akar jelenteni, akkor sem tudja megtenni. Hiszek neked. Pontosan. Mi történt? Nem jön vissza a pénz. Ha nem lenne mellette. Az a kis cuki megint itt kavar. Mondd, van még valami, amit elmondhatnék neked. Bizonyítékok hamisítására vonatkozó értekezés. Az ő szavai szerint te is elhiszed.
Az ő szavai szerint te is elhiszed. Félsz még attól a szerencsétlen pasastól. Én is csak túl sokat gondolkodtam. És most mi lesz? Egy fillérünk sincs. A hasamban lévő gyerek. Tehát nem vagytok felkészülve, igaz? Biztos, hogy felkészültünk. Biztosan találok módot. Hogy adják vissza nekem a pénzt. De azért. Szükségem van a segítségedre, Tang-Tang. Milyen módon? Apa, a kávéja. Várj egy kicsit. Gyere. Te vagy a barátnőddel. Már majdnem összeházasodtok. Igen, apa, az év vége felé tervezzük az esküvőt. Ó. Igen, így van. Csak kérdezni akartam. Ha azt mondanám, hogy ha. Egy nőt akar. Ha tetszik neki egy férfi, mit kellene tennie? Te nem. Azt akarod, hogy az anyád jobban szeressen téged. Haha, van itt valami szerelem. Csak kérdezd meg bármit. Rendben, ne vezess félre többé. Olyan sok éve veled vagyok. Nem érted. Amikor először udvaroltam a barátnőmnek, összegeztem a 18 módszert a feleségem meghódítására. Az első módszer, hogy meg kell ragadni egy nő szívét. Először is meg kell ragadni a gyomrát. Ragad meg a gyomrát. Ó, úgy tűnik, a tanulmányaimnak nagy hasznát veszem. Keményen kell tanulnom. Van még dolgod. Haha, nincs. Ragad meg a gyomrát. Nézd meg. Apa, milyen csodálatos a mai reggeli. Gyere, ülj le. Jó reggelt, apa. Ezeket a reggeliket mind te vetted. Mit vettem volna? Ezeket magam készítettem. Milyen finom lett. Nem rossz, van fejlődés. Tang-Tang. Ma apa elvisz iskolába. Rendben. Rendben. Megint zavartalak. Ó, Shen-Nian van. Mi vagyunk a férj és feleség. Remélem. Csak kevesebbet mond ilyeneket. Milyen szerencsés vagyok, hogy a feleséged lehetek. Hol tanultad ezt a sok nyálas dolgot? Nyálas. Én. Amit mondok, azaz, amit mondok. Vagy ez a zöldség olajos és nyálas. Tang-Tang, együnk először reggelit. Miután megettük, elviszlek iskolába. Oké. Ez az út nem jó. Nem jó. Biztos, hogy az a kiskölyök tanított rosszul. Amikor hazamegyek, biztosan elszámoltatom. Shen Bulletin Chen. Milyen rég nem láttalak. Úgy tűnik, most nagyon jól élsz. Nem rúgtak ki a cégtől. Mit csinálsz még itt? Már nem vagy az, akit bántani lehet. Ne gondold, hogy ha valaki feljebb való, akkor már nem számítasz. Ha nem lennél ilyen önfejű, akkor most te lennél a sorod. Mondom még egyszer. Kérlek, hagyd abba. Menj el, és ne színészkedj tovább. Hányadszor feküdtél le az új főnökkel, hogy feljebb juss? Azt hiszed, nem számítasz. Sem főnök, mondd el nekünk, kollégáknak. Tudod-e, hogy a cégnél ilyen dolgok történnek? Tartsd már be a pofádat. Különben nem leszek veled udvarias. Te nem vagy udvarias. Képzeld magad, ki vagy. Megmondom neked. Ma térdre kell borulnod előttem, hogy elmehess. Különben az egész cég tudni fogja. Hogyan jutottál fel? Menj és jelentsd fel, hogy zaklat és rágalmaz. Igen. Fu elnök úr. Miért? Viselkedsz így ezzel a nővel. Elmondom neked, miért. Mert ő a legfontosabb ember az életemben. Világos. Ó, szóval így van?
Nem csodálom. Siess! Nem akarom látni az irodában. Nem illik, ugye? Nem szabadott volna beengedni ilyen embereket. Nincs semmi bajod. Fúr, ki is vagy valójában? Már régóta gyanakszom. A Cingzsújt a Fu csoport vásárolta fel. És a főnök is Fu asszony. Soha nem mutatkozott. Te vagy a mi nagy főnökünk a háttérben. Igaz? Ezért a munkám. A léptetésem. A zaklatás, amit elszenvedtem. Mindez a hátam mögött zajlott, mint egy színdarab. Sennian van. Elismerem, hogy a házasságunk egy papír alapú megállapodásból indult. Ezért nem mondtam el neked. Féltem, hogy túl nagy nyomást gyakorolsz rám. De később. Őszintén szólva, nem tudtam, hogyan kezdjek bele. Miért segítesz nekem mindenben most? Mert sajnálsz. Vagy úgy gondolod, hogy mint a puszta megállapodás szerinti feleséged. Szégyent hozok rád. Természetesen nem. Nem nézhetem tétlenül. Hogy bántanak. Mert? Nem akarom, hogy a kapcsolatunk csak egy papír alapú megállapodás legyen. Tudom. A kezdetünk csak egy véletlen volt. De az elmúlt néhány hónapban minden nap tisztán és világosan tudtam, hogy a kapcsolatunk csak egy üzlet. De most sennian van. Szeretnék veled. Igazi férj és feleség lenni. Nem egy üzlet miatt, hanem őszintén. Hogy veled és Tangtanggal egy családot alkossunk. Fúr, komolyan gondolja. Erre a dologra már régóta készültem. Eredetileg azt terveztem, hogy hivatalos keretek között mondom el neked, de most már nem bírom tovább. Sennian van. Akarod adni nekem még egy esélyt, hogy újra kezdjük, őszinte szerelemmel, hanem egy megállapodás. Én akarom. Akkor most már. Hivatalosan is férj és feleség vagyunk. Viszont, mikor mutatsz be a szüleidnek? Még nem beszéltem rólad a családomnak. Nem baj, tudok várni. Addig, amíg eljön az a nap, hogy találkozunk. Csörög a telefonom. Felveszem. Fúr, amivel korábban megbízott. Megvan az eredménye. Rendben, tudomásul vettem. Mehetsz. Anyám hívott az imént. Holnap együtt vacsorázunk. Tényleg? Akkor. Elmegyek és veszek néhány ajándékot a nagynénémnek. Emem. Anya, miért jöttél el hozzám? Nem is szóltál. Hát, hiányoztál, nem. Annyira elfoglalt vagy a munkáddal. Anya tudja. De azért vissza is jöhetnél meglátogatni anyát. Tudod, mennyire hiányzol anyának? Anya, tudom. Megígérem, hogy legközelebb meglátogatlak. De anya, ki jön még ma? Miért készítettél ennyi ételt? Hát, ki más jönne? Ti vagytok. Miért? Nem örültök nekünk. Gyerekkorunk óta. Ismerjük Szen nénit. Igaz, Szen néni. Ó, Chou Mingyuan. Mindannyian egy család vagyunk. És most, hogy itt vagyok. Nem csak azért, hogy meglátogassam Nienbant, hanem azért is, hogy elintézzük az esküvőtöket. Végül is. Annyi éve vagytok már együtt. Valami eredménynek lennie kell, nem? Eredmény, Szen néni. Talán nem tudja. De én már szakítottam Nienbannal. Most Mengyaóval vagyok. Mi az, hogy szakítottatok? Miért? Néni, mi mindegy helyről származunk. Te is gyerekkorodtól fogva. Láttál minket Nienban nővérrel felnőni. Nem fogok titkolózni előtted. Nienban nővér. Mindig titkolt előled valamit. Szégyelte elmondani neked. Mit titkolt előlem? Néni, talán nem tudja, de Tangtang. Ő egyáltalán nem. Chou Mingyuan vér szerinti lánya. Ráadásul én most már Mingyuan bátyámmal vagyok.
Mi? Mengjao. Hogy mondhatsz ilyeneket? Szen néni. Hogy mondhatnék ilyeneket? Tang-tang. Ő tényleg nem. Mingéjuan bátyám gyereke. Ezért szakított Mingéjuan bátyám vele. Ő. Már régóta Mingéjuan bátyám háta mögött. Más férfiakkal kavart. Nien van. Igaz, amit mond. Miért nem? Mondtad el nekem ezt a dolgot. Nien van nővér. Lehet, hogy nem gondolod jól. Végül is nem házasodtál meg, mielőtt teherbe estél. A lányod apját sem tudja, hogy ki. Ha ezt elmondod, sok embert fogsz megsérteni. Így van. Nem tudod, nagynéni. Ez a dolog már régóta tart, több éve. Ha meg kell mondanom. Mindjóan, a bátyád túl jó szívű. Az ilyen nőket nem lehet csak úgy elengedni. Még mindig a közeledben van. Miről beszélsz, apa? A lányom nem csinálna ilyet. Haha, haha, haha. Nian van néni. Amit a fiam és a menyem mondott. Minden igaz. Gondolod, hogy szükségünk van arra, hogy hazudjunk neked? Emlékszel, Mindjóan? Nagyon szerette a te lányodat. Ha nem a te lányod, kint csinálna bármit. Tudna Mindjóan hirtelen szakítani vele. Ismered a lányom temperamentumát. Oké, anya, ne mondd tovább. Minden az én hibám, amiért nem voltam elég határozott. Nem tudtam megtartani Vanzit. Nem lehet Mindjóan. Biztosan van valami félreértés. A lányom, Vanzi, nem az az ember. Nem fogja. Vajon azt mondod, hogy a mi nevünket használjuk fel? Hogy becsméreljük a lányodat? Vanzi, mondd el anyának. Igaz, amit mondanak. Te tényleg a hátad mögött vagy. Anya, hiszel a szavaknak, amiket ez az ember mond. Bár én és Mindjóan már szakítottunk. Akkor végül is ki az apja a gyereknek? Miért? Nem mersz beszélni, igaz? Vagy játszottál valakivel odakint? Nem tudod, ki a gyerek apja? Anya, valójában már házassági engedélyt kaptam. A férjem. A Tang-tang biológiai apja. Óhö. A férjem. Nian van néni. Te valamit nem tudsz. Sen Nian van. Hogy bosszantsalak. Találtam egy vad férfit odakint. Megházasodtam, és megszereztem az engedélyt. Kiadom magam. Mi? Zó Mindjóan, figyelmeztetlek. Ne alázd meg a családomat. Nian van néni, látod? Milyen arcátlan a lányod? Vanzi. Anya megkérdez téged. Igaz, amit mondanak. Van valami nehezen kimondható titkod. Mondd el anyának. Anya hisz neked. Anya, a dolgaim nagyon bonyolultak. De higgy nekem. A lányod. Nem tett semmi rosszat. Emem. Még mindig nem mersz bevallani semmit. Tényleg gondolod, hogy egyes férfiak elvesznek egy nőt? Még akkor is, ha már van gyereke, és nem tudja, ki a biológiai apja. Nem tudod, ki az apja a gyereknek. Csak most álltam meg. Későn érkeztem. Én meg. Sen Nian van férje, Fuszi Csó. Esté. Ez tényleg. Ez az én uram. Anya, első találkozás. Ez egy kis figyelmesség tőlem. Ez túl értékes. Mennyibe kerülhet ez? Ez a mi házassági bizonyítványunk. Ez Tang-tang másolata. Ezek a jogi dokumentumok. Jobban meggyőzőek, mint azok. Üres fecsegés nem érint másokat. Több meggyőző erővel bír. Mi vagyunk a törvényes házaspár. Ez tényleg megerősíti a házasságunkat. Mi a baj a házassággal? Elmondom neked. Sen Nian van vagyok én. Kopott cipő. Használt cikk. Emlékszel, mondtam neked, ha tovább zaklatod az anyámat. Nem fogom eltűrni.
Bár törvényileg házasok vagytok. De a gyerek nem a tiéd. Te, sapka, egész életedben nem tudod majd levenni. Ki mondja, hogy Tang-Tang nem az enyém? Mit beszélsz, Hubadao? Hogyan lehetne Tang-Tang a te vér szerinti lányod? Ez a 3 nagyhatalmú szervezet jelentése. A közjegyző által hitelesített DNS-teszt. Idővel. Ez az a nap, amikor találkoztam Nianwannal. Az itt található jelentés azt mutatja. Fu Xizhou. Fu Xizhou a biológiai apja. Ha nem hiszed, nézd meg magad. Hogyan lehetséges? Én egyértelműen. Xizhou. Mi a fenét történt itt? Valójában, amióta találkoztam veled, mindig is úgy éreztem, hogy nagyon ismerős vagy. Ezért küldtem embereket nyomozni. Az eredmények megegyeztek a gondolataimmal. Azon az éjszakán 5 évvel ezelőtt. Ez volt az életem váratlan eseménye. De ez volt a sorsom kezdete. Sok mindent elfelejtettem. De szerencsére nem felejtettelek el. És a lányunk. Te voltál azon az éjszakán. Köszönöm. Nianwan. Köszönöm, hogy mellettem lehettél. Hogy a feleséged lehetek. Nem. Ez nem lehetséges. Ez biztosan hamis. Nem hiszem el. Anya, nyugodj meg. Én biztosan. Jól fogom gondoskodni Nianwanról és Tang-Tangról. Abszolút nem fogom hagyni őket. Bántódjanak. Rendben, rendben, rendben. Ha te mellette leszel. Megnyugszom. Menj. Nézzük meg Tang-Tangot. Most már nem tudtok elmenni. Sen Nianwan. Nem érdekel, ki a gyereked. Ha nem adsz nekem pénzt. HMPH. A lányodat. Egy egész életen át óvni fogom. Nem tudod őt örökké védeni, igaz? Amikor már nem tudod megvédeni őket. Elaltattál kábítószerrel. Azt akarod, hogy a tanárodnak adjanak. Ne gondold, hogy nem tudom. Most nem akarok veled elszámolni. De ha a lányomat bántod, nem foglak eltűrni. Nem tűrsz el. Csak egy nő vagy, nem. Mit tehetsz velem? Akkor adj hozzá engem is. Tudod, a tanáromnak. Milyen nagy ereje van. Elpusztítalak titeket. Olyan, mintha elpusztítanánk egy legyet. Nincs különbség. A tanárod biztosan nem tud megvédeni téged ebben az életben. Mire gondolsz? Valaki azonnal értesíteni fog téged. Mi? A tanáromat letartóztatták. És még mindig. Minket használtok hamis bizonyítékként. Mindent bevallottatok. Mi? Ki a Fu csoport főjogtanácsosa? Mondd meg nekünk. Te vagy a Fu csoport főjogtanácsosa. Te és a tanárod. A következő életetekben börtönben fogtok ülni. Mi a teendő? Még terhes vagyok. Gyerek, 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 gyerek. Vége. Ezúttal végleg vége. Apa, jó reggelt. Jó reggelt, drága kis hercegnőm. Gyorsan mos arcot. Ma van a kedvenc tortád. Szüksége van a férjemnek segítségre. Nem kell, drága feleségem. Ülj le. Ma csak élvezned kell. Anya, nem találom a nyuszimat. Nyuszi. Tang-Tang. Ez az. Köszönöm, apa. Fu úr most több szerepet is betölt. Tang-Tang kedvéért. Milyen megtiszteltetés. Gyere, Tang-Tang. Menjünk. Ma együtt visszük Tang-Tangot iskolába. Egyszer azt hittem, hogy az életem egy végtelen, göröngyös út.
Később jöttem rá, hogy azok a nehézségek. Vagy talán mind azért voltak, hogy felhalmozzák a szerencsét. Vezess engem. Ehhez a hétköznapi, tiszta reggelhez. Vezess hozzá. Vezess hozzánk. Szerelem és szeretve lenni. Otthon és családtagok. Ez az élet végső jutalma. A legjobb boldogság.